Milyen ingatlanbefektetési ötletem van a jelenlegi teljesen megőrült ingatlanpiaci helyzetre? Mint befektető azt mondom, hogy a hagyományos modellek, mint például veszek egy kis lakást, és úgy, ahogy van, kiadom, egyre szerényebb hozamokra vannak károsztatva. Az okok nyilvánvalóak. Erre most nem is térnék ki részletesebben, sokkal inkább arról beszélnék, hogy milyen lehetőségeid vannak ma befektetőként egy ilyen helyzetben. Mert azért lehetőségek természetesen mindig vannak. Zsidek Péter vagyok, befektető, tervező és kivitelező. Hiszek a minőségi, hozzáadott értékalapú fejlesztésekben. Leginkább csak ezekben hiszek. A saját befektetéseim során bizonyítottam, hogy az átgondolt belső építészet olyan pluszt ad egy lakásfelújítás alapú befektetésnél, hogy jócskán megéri a ráfordításot. Főleg, ha a design jó koncepciót szolgál ki, azt erősíti. Ilyen lett például a mikrolakásfejlesztés. Ez egy borzasztó egyszerűnek tűnő, de annál több szakmaiságot megkövetelő fejlesztési forma. Ebben az esetben egy nagyobb, leginkább minimum 100 négyzetméter alapterületű lakást osztunk fel több kisebb, egy maximum 2 fő számára optimalizált, kb. 20-30 négyzetméteres úgynevezett mikrolakásokra vagy leánykori néven garzonokra. Miért jó ez befektetői szempontból? A nagyobb lakásokra, főleg ha felújításra szorulnak, sokkal kisebb a kereslet. Fajlagosan alacsonyabb négyzetméter áron lehet megvenni, viszont felújítás után a kiadhatósági potenciáljuk minimum megegyezik akár az új lakás alapú bérleményekével. Tehát a teljes ráfordítás még felújítás után is jelentősen alacsonyabb, mint egyéb más esetben. Mivel a kulcs, a szent grál, mindennek az alapja a fejlesztéseink során a belső építészet, szeretném megmutatni ebben a videóban, hogy hogy néz ki ez a gyakorlatban. Mire készülj, ha esetleg befektetőként te is szeretnél egy akár 2 számjegyű éves hozamot produkálni képes fejlesztést. És mert ezt a szolgáltatást most vezetjük be a piacon, apartmentor.hu néven, mindezt, amit most látni fogsz, ajándékba adjuk. Ha velünk bonyolítod le a teljes kivitelezést. Mivel nem szoktam rögzíteni a tervezési folyamataimat, most egy fiktív projekten keresztül mutatom be az egész koncepciót terv elkészítésének menetét. Ha nem érdekel, nyugodtan tekerj a videó végére, ahol a végeredményt a fotorealisztikus látványtervek szemléltetik, amelyek irányt adnak a részletesebb tervdokumentációnak, illetve a kivitelezésnek. De mielőtt ebbe belevágnánk, engednek, hogy mondjak egy-két szót a belső építészetről, mert szerintem ezzel kapcsolatban elég sok kavar van a fejekben. Ígérem, nagyon rövid lesz, és utána már tényleg jöhet a megvalósítás. Mielőtt egy vonalat is húznánk egy tervben, fontos dolgokat kell tisztáznunk. Ez kutató munka, és nem kihagyható. 1. Meg kell vizsgálni a lakással kapcsolatos funkciókat. Ami nagyon röviden annyit tesz, hogy ki, mire, hogyan fogja használni azt. De ide tartozik még a tárolás és a térben való mozgás meghatározásai is. 2. Térrel kapcsolatos tényezők meghatározása. Azaz, az élettérben milyen méretek állnak rendelkezésre, gondolok itt az alapterületre, belmagasságra, azoknak milyen az elrendezése, például négyzet, téglalap vagy valami más alapú, milyenek az arányok, illetve milyenek legyenek a térkapcsolatok, helyiségek viszonyai egymással. Például nyitottak vagy zártak legyenek, stb. Ezekre leginkább az alaprajzat választ. Ami ilyenkor még csak egy kiindulási alap, hiszen a technikai szempontok erre épülnek, vagy hatnak vissza rá, úgyis mint az elektromosság, illetve fénytervezés, épületgépészet, akusztika, ergonómia, biztonság, fenntarthatóság, akadálymentesítés, és persze a költségvetés. Itt most csak egy koncepciótervet készítek, tehát a részletesebb dokumentációval majd csak ennek elkészülte után foglalkozunk. Amit viszont szintén az elején szükséges tisztázni, azok maguk az esztétikával kapcsolatos kérdések. Bevallom őszintén, hogy én nem szoktam úgynevezett moodboardot készíteni, inkább csak egy inspirációs mappát hozok létre, ahová ledobálom a vizuális ötleteimet és csinálok egy nagyon részletes látványtervet koncepcióterv gyanánt. De miket vesz figyelembe egy ilyen koncepcióterv? Értelemszerűen az alaprajz alapján definiálja a stílust, a színeket, az anyaghasználatot, a textúrákat, a tárgyak, elemek formáit, a mintázatokat és magát a dekorációt. Teszi mindezt úgy, hogy a funkció és a térhasználat, illetve a megvalósíthatóságot jócskán befolyásoló egyéb tényezők, mint például a költségvetési keret is, messze menőleg figyelembe van véve. Hiszem és vallom, hogy minél részletgazdagabb egy koncepcióterv, annál könnyebb utána minden a megvalósítás folyamatában. Most, hogy tudjuk, mik az általános szempontok a tervezés tekintetében, már csak személyre kell szabni azt. De mivel nem ismert a lakás jövőben használó személye, ami elég gyakori, ha befektetési céllal fejlesztünk, úgynevezett buyer persona vizsgálatot végzünk, marketing alapon megkutatjuk, vajon ki lehet a vásárlója,
vagy bérlője ennek a lakásnak. Vagyis üzletileg kivel járnánk a legjobban. Nem megbántva a férfiakat, de ingatlan kérdésekben és úgy általában is leginkább a nők szava nyom többet van. Szóval ez esetben is női vásárlót vagy döntéshozót feltételezünk, aki 30-40 év körüli, urbánus szemléletű, szereti az igényességet, minőséget, de nem hivalkodó módon, egyedül vagy párban él, szüksége van egy kis home office munkaállomásra, és még ami fontos, hogy nagyon sok holmia van, aminek tárolása fejtörést okoz neki mindig. Sok pénzt nem akar vagy tud költeni ingatlanra, ezért előnyben részesíti a kisebb teret, de lehetőleg az ne járjon kényelmi, használhatósági hátrányokkal. Oké, a koncepcióhoz szükség van egy felosztásra alkalmas, nagy alapterületű, nagypolgári lakásra. Ingatlan.com, meg is vagyunk. A tervezéshez először is egy úgynevezett KEDES program segítségével az alaprajzból felépítem a valóságot teljes mértékben visszaadó, méretpontos 3D-s modellt. Ahogy látod, nem normál sebességgel, hanem felgyorsítva mutatom a folyamatokat. Így is nagyon sok lesz az info. A jelenlegi falazatod, elosztást, belmagasságot, nyílászárokat kreálom meg legelőször. Elvileg erre mindre nem lenne szükség, de én így jobban szeretem térbe látni a dolgokat. Miután ez megvan, kialakítom az új alaprajzot, hogy létrejöjjön a 3 darab mikrolakás. Ezt 3 eltérő színnel jelöltem. Amikor ez az új alaprajz elosztás kész, és mivel a régi elválasztott falak nincsenek jó helyen, építeni kell a kislakásokat elszeparáló új falakat. A prezentáció kedvéért csak egy mikrolakást fogok megtervezni, mégpedig az egyes lakást. Ahogy látod, a tárolás érdekében ez a lakás kapott egy közös térben elhatárolt kis tárolót is. Az eredeti nagy lakás adottságaiból fakadóan az 1-es és a 2-es lakásnak közös a bejárata, tehát a főbejáratból egy folyosón keresztül lehet őket megközelíteni. A 3-as lakásnak viszont a társasházi folyosóról közvetlen bejárata lenne. Amúgy mindegyik lakásban a fűtést, hűtést és a melegvízellátást egyedi mérős, korszerű, elektromos rendszerekkel oldanánk meg. A gáz kikötésre kerülne. Na és akkor jöjjenek az izgalmasabb részek. Mivel pici az alapterület, de ehhez képest nagy a belmagasság, először is egy hálógalériát terveztem a lakáshoz. A kis lakásnál talán az egyik legfőbb kihívást mindig az adja, hogy hogyan fogja a leendő lakáshasználó megoldani a tárolási igényeit. Sajnos nagyon sokszor látom, még új építésű lakásoknál is, hogy a tervező igencsak mostohán kezelte ezt a problémát. Pont ezért is a lépcsőt nem csak közlekedésre, hanem praktikusan tárolási célra is fel akartam használni. Látni fogod, néha már elég valósághű, fotorealisztikus képén jelenik meg a terv. Ezt egy másik program állítja elő, és a tervezett modellt úgymond valós időben illetően képes ábrázolni. Ez nyilvánvalóan nagy segítség a minél pontosabb látvány érdekében. Elképzelésem szerint a galériát, az alatta lévő home office helységet, illetve a mellette lévő fürdőszobát egy egységként akartam megjeleníteni. A terrakotta földtonus szín használatával önálló karakteres, de mégis otthonos érzést adó fókuszpontjává válhat a lakásnak. A hölgy még nem a lakás jövőbeli használója, emberi alakot a jobb arányérzékelés miatt szoktam használni. Tervezés során nem használok szigorú sémákat. Van úgy, hogy elkalandozok, és olyan elemeket, tárgyakat, vagy itt például egy rejtett világítást is beállnak a tervbe, akár idő előtt is, amelyekkel mondjuk később kellene foglalkozni, de úgy vagyok ezzel, hogy egyrészt inspirál, másrészt szerencsére itt nincs szigorú technológiai sorrend, mint a kivitelezésnél, nem lesz festékes a kanapé, nem zavar senkit, ha idő előtt bekerül a nappaliba. Ahogy arról már korábban szó volt, a potenciális lakáshasználó számára egy munkaállomást alakítunk ki. A tervben ez elvileg egyedileg tervezett és gyártott bútort feltételez, de gazdaságossági okok miatt igyekszem arra törekedni, hogy a lehető legkevesebb lemondás mellett ezek kiválthatóak legyenek konfekciós bútorokkal, még akár a beépített bútorok esetén is. Megvannak arra trükkök, hogy épp úgy jöjjön ki egy falhoz, hogy oda pont beférjen egy meseszép sorozatgyártmány. Ha már itt járunk,
Én már a koncepció tervekben elég alaposan körbejárom a világítás témát is. Értelemszerűen kihagyhatatlanul fontos a megfelelő elektromosság és fénykoncepció meghatározása, és ez itt kezdődik a látványtervezésben. Ezért a funkciókat végig gondolva kellő részletességgel betervezem a különböző elektromos fogyasztókat, készülékeket, illetve a világításért felelős lámpatesteket a rejtett világítással egyetemben. Igen, ilyen részletességgel belemegyek a tervek kimunkálásába. Ami azt jelenti, hogy a díszítő elemeket is végig gondolom. Néha egy-egy falfelet vagy helységrészlettel kapcsolatosan az embernek hiányérzete van, pedig lehet, hogy csak hiányzik onnan egy kép, vagy egy növény, vagy valamilyen díszelem. Más megközelítésben pedig a berendezésnél ez hihetetlen nagy segítség lehet, mint egyfajta szamárvezető. Én minden lakásomat, amit befektetési céllal fejlesztek, teljesen berendezve, díszítő elemekkel adom el jóval a piaci érték felett. Sokszor hallom azt a kritikát, hogy felesleges egy lakást berendezni, mert azt úgyis a tulajdonosa szeretné majd magára szabni. Én nem mondom, hogy ez nem igaz, de hidd el, hogy nagyon nagy az a vásárlói tömeg, akinek megvan az igénye, de vagy ideje, vagy kedve, vagy türelme, vagy képessége nincs meg arra, hogy összerakja álmai otthonát. És az üzleti eredményeim is bizonyítják, hogy igenis hálásak ezért a plusz értéktöbbletért, de ami ennél is fontosabb, hajlandóak megfizetni. Jöjjön minden lakás egyik legfontosabb pontja a konyha. Ennél a lakásnál több funkció is vár a konyhabútorra, hiszen főleg a helyhiány miatt ez nem csak konyhai, hanem mosási feladatokat is el kell, hogy majd lásson. Szóval úgy kellett összeállítani a konyhabútort, hogy a mosógép, illetve a mosáshoz szükséges egyéb tárolandó elemek számára is jusson elég hely. További neuralgikus pont a fürdőszoba. Viszonylag kis hely áll rendelkezésre, szóval nincs nagy varázslatra lehetőség. A szerelvények tekintetében az összetételt egy kissé puritán, de azért némi látványt adó, süllyesztett, rejtett világítással megspékkelt, polcos, úgynevezett walk-in rendszerű zuhanyzó fülke, egy falra szerelt beépített öblítős WC és egy mosdószekrényre szerelt mosdótál hivatott megoldani. A burkolat izgalmáért egy terrakotta színre hajazó, viszonylag izgalmas mintázatú cseppét gondoltam ki, ami kellő kontrasztot ad az egyéb semlegesnek mondható terrazzó burkolatokkal szemben. Egyet kell értsek azokkal a kritikai hangokkal, hogy a fekete színű csapok nem a legpraktikusabbak, hiszen a vízkő azonnal meglátszik rajtuk, de viszont kellően menőek.
tárolásról nem megfeledkezve. Bár az elején szó volt róla, a közös térben kialakításra került egy külső tároló, természetesen a lakáson belül is szükség van további tárolókra. Az előszobában egy tolóajtós nagy gardróbot el tudunk helyezni, illetve a galériában egy kis beugró fülkét alakítok ki, jelezvén, hogy itt is lehet valamilyen beépített bútorrendszer. De ezzel most nem foglalkozom részletesebben. Jöjjön a hálógaléria. Ez a helyiségrész az alacsony belmagasság és a pici alapterület miatt tényleg csak alvásra alkalmas. A berendezésre elég korlátozottak a lehetőségek. Egy ágy, egy midi alkalmatosság, illetve éjjeli szekrény funkcióit, egy az ágytámla fölé emelt polc, amit elfér. Ennyi volt. Elkészült tehát az egyes lakás koncepció terve. Most, hogy már tudjuk pontosan, hogy milyen irányba szeretnénk menni, pofon egyszerű a kivitelezéshez szükséges végleges tervek és a költségvetés elkészítése. Mi így megyünk neki egy lakásfelújító projektnek. Mit gondolsz? Szívesen részt vennél egy ilyen fejlesztésben, mint befektető? A jó hír az, hogy mindez, amit most itt a videóban láttál, ajándékba adjuk, ha velünk végezted el a teljes generál kivitelezés folyamatát. De vigyázz, ez az ajánlat csak az első 5 projektre érvényes. Ez miért éri meg nekünk? Mivel mi is érdekeltek vagyunk abban, hogy egy kivitelezés a lehető leggyorsabban, optimalizáltan menjen végbe, és ha ez így sikerül, egy ilyen projekten lehet keresni. Minimális kudarc, maximális siker mindenkinek. Nézd meg az apartmentor.hu oldalunkat, fussd át a referenciákat és keresd minket még ma!